nagy motoros élet, és ennek az új motoros életnek talán az egyik jele lehet az a versenyszám, ami most következik majd itt a Hungaroringen. Ez a 250 köbcentiméteres széria motoroknak a versenye, és itt el kell mondanom, hogy miután ezek a riportok, ezek az interjúk még a délelőtt folyamán készültek, azóta sok minden megváltozott. Már megváltozott például az, amit a fiúk még sérelmeztek, hogy ők nem indulhatnak el ebben a 250 köbcentiméteres kategóriában. A dolog az ő javukra változott meg, mégpedig úgy, hogy a licences versenyzők is, tehát harmatiék is elindulhatnak egy perces késleltetett rajttal a többiek után. Hogy aztán ez a kavarodás miből ered, azt el kell, hogy mondjam, abból ered, hogy a versenykiírást pontatlanul szövegezték meg. Sajnos előfordul ez még mostanában, is elő fog fordulni, talán még a jövőben is, bár jó lenne, ha nem kerülne rá sor. Ez az a versenyszám, ugyanis emlékeznek még rá nyilván a híradásokból, újságokból, hogy ez az a versenyszám, amire a rendezők azokat a motorosoknak az indulását kérik, akik hajlandók, vagy szeretnének versenyezni széria MZ-tekkel, vagy magyar nevén MZ-kkel, és bizonyos díj, nevezési díj 400 forint lefizetése mellett bárki benevezhetett erre a versenyre. Nos, lett is 140 jelentkező az ország minden tájáról, akik idejöttek, lefizették a díjat, és tréningeztek is, és szeretnének és szeretnek is elindulni ezen a versenyen. Igen, ám csak közben a versenykiírás pontatlansága, illetve a fölfogásbeli különbségek miatt a licences, tehát aktív motorversenyző fiúk között is engedték, illetve azt terjedt el, hogy ők is elindulhatnak a versenyen, amennyiben szériagéppel indulnak. Na most ők is, miután szeretnek versenyezni, ők is fogták magukat, és pénzt öltek abba, hogy fölkészüljenek 250-es szériagépekkel a versenyre, és idejöttek, elindultak, tréningeztek, és az utolsó pillanatban úgy volt, hogy nem indulhatnak. Nos, az én véleményem, amennyiben ezt érdekesnek találják, az mindenképpen az, hogy ez a mostani megoldás, és ezt a Magyar Autó és Motorsport Szövetség főtitkára, Nádazi János is végül is így hagyta helyben. Az ő döntése volt végül is ez, hogy némi megkülönböztetéssel, de mindenki elindulhasson ezen a futamon. Az az, hogy ha már a kiírás sajnos ilyen félreérthető volt, és félreértették, félre magyarázták, akkor a legtisztességesebb lehetőség vagy megoldás az, ami most történik, hogy elindulnak némi előnnyel, egy perc előnnyel azok a valóban szériamotorosok, akik nem voltak versenyzők és nem versenyzők ma sem, és őket követik azok a szériamotoros mostani versenyzők, tehát licenszesek, versenyvezetői engedéllyel rendelkező versenyzők, akik viszont nagyon lelkesen és a legjobb indulattal készültek erre a versenyre. Az már más kérdés, hogy ezt a malőrt, ezt el lehetett volna kerülni, sőt el kellett volna kerülni, hogy ez a versenyzők és a közönség kedélyét is ne borzolja fölöslegesen, hiszen a valóban szériások, tehát a valóban utcai motorosok, elnézést a kifejezését, talán így lehet a legjobban mégis külön választani, azok nem szenvedhetnek hátrányt azért, hogy versenyzőket közéjük engednek. És ugyanakkor a versenyzők, akik a legjobb szívvel indultak, ők se szenvedhetnek hátrányt azért, mert utólag másképp döntenek. Most nem akarom húzni a szót, hiszen a mezőny már összeállt, de érdemes megszívlendő tanulságokkal járt ezen a versenyen, ennek a népszerű versenyszámnak a beiktatása, illetve a körülötte kialakult viták. Mint látják, 12 kört motoroznak majd a fiúk, 140-en jelentkeztek erre a futamra, természetesen selejtezőket tartottak, edzésidők alapján állították össze a mezőnyt. Az első sorban 39-essel László Sándor, 16-ossal Oláh Csaba, Bán István, 17-essel Bajra László, 22-essel, és ami nagyon érdekes, 35-ös rajtszámmal Kesjár Csabát látják majd itt az első sorban, és talán a mezőny élén is. Kesjár Csabát, aki autóversenyző, viszont egy megszállott motoros, ő tulajdonképpen motorozni szeretett volna, és gondolom édesapja, aki autóversenyző volt, talán ő terelte az autózás felé, de ettől függetlenül ott a nemzeti színű sávos fehér sisakban van ott a
túlsó szélen, de motorversenyzői licence, tehát vezetői engedélye soha nem is volt. Tehát ő teljes joggal indul itt a amatőrök között, teljesen amatőrök között, és hogyha meggondolják, attól, hogy ő autóversenyző, nem feltétlenül kell tudnia motorozni is, mert az két dolog. Giacomo Agostinire nyilván emlékeznek még a nem is olyan régmúltból, aki megszámlálhatatlanul sok szoros világbajnok volt motorral, ugyanakkor autóversenyzésben nem tudott előre jutni. Készülődik tehát a társaság a rajthoz. Itt azt hiszem viszonylag kevés dolgot fogunk tudni mondani a versenyzőkről, kollégáimmal együtt is, bár Vöröcki Józsefnek már is mondani valója. Hát annyit azért tudni kell, hogy Keser Csaba az autóversenyzés előtt azért ugyanazokkal a fiúkkal motorozott, de ebben a pillanatban van a start. Lássuk, hogy kikerül az élre. Nagyjából együtt indul a mezőny, és ez nem meglepő. Itt a 12-es Jánbor Péter látszott egy picit az élre húzódni, de aztán belül Kesjár Csaba sisakját látom ott az élen. Igen, ő halad az élen, tekintet is hátra, nézi a többieket. Na most ez a versenyszám úgy látom, hogy már is érdekesnek indul, érdekesen alakul, hiszen szériamotorokról van szó, amelyeken nem lehetett semmit változtatni, és hogyha a gyár egy jó sorozatot ad ki, és miért ne adnak ki jó sorozatot, akkor ennek a társaságnak bizony együtt kell maradnia, illetve csak a tudás alapján szabad szétszortírozódnia. És most nézzük a második rajtot, itt ebben az első sorban áll Harmati Árpád 5-össel, Szikszai 94-essel, Csősz Attila, akiről szó volt 69-essel, és Szabó János 6-os rajtszámmal, akik most 1 perc késéssel vágnak, hasalva a széria motoron vágnak a távnak, a többiek után eredve. Persze nagy vita előzte meg azt, illetve nagy találgatás, hogy hát, tudnak-e ők egy egész percet, egy kerek percet adni a többieknek, és az volt a vélemény, hogy nem, hiszen annyit ezekkel a motorokkal nem nagyon lehet 12 kör alatt összemotorozni, hogy utolérjék, illetve hát velük versenybe tudjanak lenni. De a lelkesedésüket azért dicséri, hogy bár én szerintem a nyerés esélye nélkül indultak végül is a licencesek, tehát a jó nevű versenyzőink, mert őket láttuk az imént a 250 speciális gépeken versenyezni, de mégis elindultak, és mégis megkísérlik a szerintem lehetetlen. Nem tudom, Zsemberi Barnabás, hogy szerinted lehet tehetetlen? Hát én arra tippelek, hogy lehetséges. Minden esetre a versenyt nagyon érdekesnek tartom, és független attól, hogy most igazságos a döntés, vagy nem igazságos, nagyon érdekes lesz a verseny. Egyébként szó volt előbb arról, hogy ezek a motorok szériák, és nincs köztük különbség. Ez valóban így van, de egy dologra fölhívnám a figyelmet, mégpedig a motorok beállítása. Nem tudom, hogy Johannes Károly hogy fog végezni, de minden esetre ő a motorok beállításának egy nagy művésze. Egy széria motorkerékpárra legalább fél napot el tud játszani, ameddig olyanra hangolja be, amilyenre ő kívánja, és ebben bizony szinte plusz egy lóerőt is lehet a motorba varázsolni, ami 5-10 kilométeres végsebesség növekedést jelent. Közben a amatőrök mezőnye húzott el itt előttünk, Kesjár Csaba vezeti a mezőnyt 35-ös rajtszámmal, 17-es rajtszámmal Bán István motorozik a második helyen, és a 66-os rajtszámú versenyzőt, azt nekem is még keresnem kell. Sőt, azt sem talán meglepetésnek, hogyha egyszerűen nem találnánk egy bukás a rajtlistánkon, mert a rajtlistánk hát ebben az esetben nem feltétlenül tökéletes, mert az utolsó pillanatig változott, és ha azután változott, amikor nekünk el kellett jönnünk már a versenyirodából, akkor bizony nehezen fogjuk megtalálni. De nézzük azért tovább a versenyt. Kesjár Csaba, Bán István, tehát az élen. Most érkeztek a célegyenesbe a licences versenyzők.
képen pedig az amatőröket látjuk. Feltehetően egy-két körön belül már azért már keveredik a két mezőny. Egy kerekedik valaki, a 30-as rajtszámú versenyző. Aki úgy látszik a versenyt, azt már nem veszi komolyan, viszont egy bemutató erejére megerőltette magát Dzsemberi Barnabás. Ez valóban még motoros mércével, szakértői szemmel nézve, és egy bravúros teljesítmény volt ezt a célegyenes végig egykerekezni, úgyhogy azért ez is egyfajta tudás. És nem is akármilyen tudás, de hadd mondjam, hogy ezeket a fiúkat én láttam már tegnap itt az edzések során a parkolóban gyakorolni, tehát ők kimondottan arra készültek, hogy majd a televízió nyilvánossága előtt bemutatják a tudásukat, gondolom, és a helyezésüktől függetlenül valami érdemlegeset, valami említésre méltót hagynak majd itt a maguk után. Na most minden egyebet félretéve ez a versenyszám. Itt a szériagépek és főleg az amatőrök részvételével azért nagyon-nagyon sokat jelentő dolog a magyar motorkerékpározás, motorkerékpársport szempontjából. Ez lehet, legalábbis véleményem szerint, ez lehet a magyar motorkerékpársport megújulásának az útja, mi pedig az, hogy ezek közül a lelkes amatőrök közül egy kis támogatással kiválasztódhat majd az újabb versenyzői gárda. Ott egy motor fölhatta a küzdelmet, és egy motoros majdnem leesett róla. Kesjár Csaba még mindig vezeti a mezőnyt, a 67-es versenyzőt, ezt szintén keresnem kell. Versenyzők pedig lassan-lassan fölzárkóznak hozzájuk. A 9-es Iglár Zsolt vezeti ezen az utóbbiak mezőnyét, és látják ezt a hosszú nagy kígyót elnyúlva. De visszatérve az előbbi gondolathoz, hogy ez az amatőrökből való kiválasztódás, illetve az egyenlő feltételek mellett való és elérhető áron való versenyeztetés lehet a dolog nyitja, a újbóli versenyzőgárda fölnevelésének az első lépcsője. Azt példázta az is, hogy a verseny egyik színfoltja volt az is, hogy itt a Magyar Motoros Szövetség, ami nem tévesztendő össze a Magyar Motorkerékpár Autó és Motorsport Szövetséggel, ez a Magyar Motorkerékpár Szövetség motoros találkozójának résztvevői is ellátogattak ide a pályára, és a közvetítésünk előtt mintegy fél órával innen indultak tovább, és őket nem is véletlenül Urbán Lajos közlekedési miniszter bocsátotta útjára, megjegyezve, hogy ő is a tömegek motorozásában látja a motorkerékpársportunk fejlődésének a lehetőségét. Amíg Kesjár Csabát látjuk, hogy vezeti a mezőnyt, vele kapcsolatban még meg kell említenem, amit a verseny elején kezdtem el, hogy tulajdonképpen a mai élmezőny, tehát a Harmati, Szabó, Juhászféle gárdával ő azért motorozni szokott, tehát egyfajta abszolút tehetségnek nevezhetjük, és különösebben nem is szorul bemutatásra, úgyhogy én arra gondolok, hogy a licences versenyzők bizony nem igen fogják őt utolérni, annál is inkább, mert a pálya építésének első szakaszától talán az egyik legjobban ismerheti a pályát. Arra vonatkozólag pedig, hogy milyen jelentős dolog ez, elmondanám, hogy az összes nyugat-európai országban, Angliától Hollandiáig, persze ott nem MZ motorokkal, de kiírnak azonos motorokra, Honda kupákat, Yamaha kupákat, és a jelenlegi világbajnoki élmezőny fiatal tehetségei ezekből a kupákból kerülnek ki.